Az első világháború utolsó évéhez közeledve egyre feszültebb lett az osztrák-magyar monarchián belül a Magyar Királyság belpolitikai helyzete. A politikai, gazdasági, társadalmi változás az első világháború lezáró szakaszában egyre sürgetőbb igénnyé vált. A Magyar Népköztársaság létrejöttének számos külső tényezője volt, köztük az 1917. szeptember 1-én létrejött Orosz Köztársaság ténye, az első világháborúból való kilépés. A vesztes országok közül azok kerültek jobb elbírálás alá az Antant szemében, amiknek új államformája köztársaság lett. Wilson amerikai elnök ugyanis az autokratikus rendszereket militaristának bélyegezte. Emellett kezdtek megjelenni új köztársaságok Európában. 1918. október 28-án létrejött a Csehszlovák köztársaság, október 28-án Zágrábban, 29-én és 31-én Ljubljanában is köztársaságot kiáltanak ki, míg november 9-én a német államok elűzik a királyokat, így köztársaságokká válnak, köztük Szászország és Bajorország, majd Berlinben kikiáltják a köztársaságot. November 11-én megszületett a második lengyel köztársaság is. 1918. november 12-én jött létre a Német-Ausztriai Köztársaság, aminek meglehetősen sok köze volt a magyarországi eseményekhez. Még 1918. október 16-án első Károly osztrák császár, aki 4. Károlyként volt az utolsó magyar király, császári manifesztumot közölt, amiben kijelentette, hogy Ausztriát szövetségi állammá kívánja átalakítani, melyben minden nemzetiség külön állami közösséget alkothat. A változás a Magyar Királyságot nem érintette volna. Károly császár így akarta mindenáron bebiztosítani, hogy Ausztria uralkodója maradhasson. 1918. október 25-én Burián István közös külügyminiszter távozott hivatalából, helyére ifjabb Andrássy Gyula került, ugyanezen a napon megalakult az osztrák államtanács. Huszarek osztrák miniszterelnök lemondott, Viktor Adler pedig már október 23-án felhozta, hogy köztársasággá kellene válnia Ausztriának, így október 30-án köztársaságpárti tüntetés vette kezdetét Bécsben. November 8-án Wilson amerikai elnök gratulált Ausztriának, miközben a szabad csoportok utcai zavargásokat okoztak Bécsben. Viktor Adler egyre keményebben hangoztatta, hogy Ausztriának egyé kell válnia Németországgal, azonban ezt a törekvését a váratlan halála miatt nem tudta érvényre juttatni. 1918. november 11-én Karl Renner osztrák kancellár beadta lemondási tervezetét első Károly császárnak, azonban ezt nem fogadták el. Zita császárnétól eredeztetik azt a kijelentést, hogy detronizálni, hatalmától megfosztani lehet, de lemondani soha. 1918. november 11-én első Károly kiadott egy nyilatkozatot Ignác Seipel hatására, amiben csak a kormányzás jogáról mond le, az uralkodásról, a trónról való lemondásról nem esik szó. Trónra lépésem óta egyfolytában arra törekedtem, hogy megmentsem népeimet a háború borzalmaitól, amelynek kezdeményezésért nem viselek semmiféle felelősséget. Nem haboztam helyreállítani az alkotmányos életet, és megnyitottam népeimnek a független alkotmányos fejlődés útját. Népeim iránti változatlan szeretetem miatt nem akarom, hogy személyem legyen akadálya a szabad fejlődésüknek. Előre elismerem Német-Ausztria döntéseit majdani alkotmányos államformájáról. Képviselői közvetítéssel a nép vette át a hatalmat. Lemondok az államügyek intézésének rám első részéről. Ugyanakkor felmentem hivatalából ausztriai kormányomat. Kívánom, hogy az osztrák nép az egyetértést és a megbékélés szellemében hozza létre, szilárdítsa meg az új rendet. Népeim boldogsága mindig egyike volt leghőbb vágyaimnak. Csak a belső béke gyógyíthatja be ennek a háborúnak a sebeit. 4. Károly magyar király így költözött ki a Bécs mellett található Eckhartzauba, egy 18. században épült vadászkastélyba. Amikor Károly visszavonult, azzal tehát csak a kormányzásról mondott le. 1919. április 3-án jelent meg az első Habsburg ellenes törvény, amiben eltörölték minden uralkodói jogát, az összes ingó és ingatlan vagyonát lefoglalták. Az 1919. szeptemberében Saint-Germain-en-Laye békeszerződésben a 208. törvénycikkben határoztak a Habsburg dinasztia vagyonfosztásáról. Karl Renner e törvények miatt nevezte Ausztriát köztársaságnak, köztársaságiak nélkül. Az Ausztriával kapcsolatos hozzáállása Károlynak nagyjából megegyezett a magyar ügyekben is.
Negyedik Károly magyar király egyedül a trón megtartására tartott igényt. Magyarország területi változása nem foglalkoztatta. Az akkori Magyarországon a köztársasági eszmét már Nagy György, székelyföldi ügyvéd igyekezte népszerűsíteni pártjával. Vásárhelyről szervezve az eseményeket 1912. szeptember 7-én alapította meg az Országos Köztársasági Pártot, és kiadatták a párt 12 pontját, amiben követelték a demokratikus köztársasági államforma létrejöttét, valamint április 14-ét nemzeti ünnepé akarták nyilváníttatni. Ezen a napon 1849-ben mondták ki a debreceni országgyűlésben a Habsburg-ház trónfosztását, tehát Nagy Györgyék minden eszközt megragadtak annak érdekében, hogy a monarchia rendszere ne legyen tartós. Erre válaszul az 1913. évi 34. törvénycikk a királyság védelméről szóló törvény értelmében megtiltotta a republikánus propagandát, azonban Nagyékat ez sem tántorította el. Mozgalmuk felvette Kossuth Lajos nevét, mire az 1914. évi 13. törvénycikk kivette az esküdtszék hatásköréből a királyság védelmének és a republikánus propagandának a megítélését, ezzel pedig a kormánypárt a maga belső köréből megállapíthatta, hogy ki számít republikánusnak. 1916-ban Károlyi Mihály megalapította a Károlyi pártot. Hok János ekkor jelentette ki, hogy aki republikát akar a Magyar Királyság területén, az hazaáruló. Ezzel szemben Károlyi nem volt republikánus, nem volt Habsburg ellenes, de még 4. Károly magyar királya sem mérette össze magát, nem rivalizált és nem gondolta magát az ellenfelének. 1918 őszén a szociáldemokraták és a radikálisok is a budapesti őszirózsás forradalmat és annak eszméit hirdették. A közhangulat teljesen bizonytalanná vált, a nagy háborúból visszatért hadifoglyok egy instabil politikai és társadalmi közegben találták magukat. A katonák többsége átpártolt a forradalom oldalára és felesküdött a Magyar Nemzeti Tanácsra, az ellenzéki politikusokból alakult szervre. Erre az időre Nagy Györgyöt már kiengedték a börtönből. A tömeg Károlyi Mihályban látta a lehetőséget arra, hogy az ország minden téren megújulhasson. Az uralkodó nevében végül Habsburg József főherceg királyi helytartó engedve a tömeg követelésének, Károlyi Mihályt kinevezte miniszterelnöknek, 4. Károly magyar királyt helyettesítve. 1918. október 31-én a frissen megalakult Károlyi kormány határozatot adott ki. A mai túlizgatott hangulatra és az általánosan mutatkozó köztársasági áramlatra való tekintettel a Personál Uniónak a kormányprogramban való nyilvános említése veszedelmes lehet. A programban csak Magyarország csak teljes függetlenségét szabad hangoztatni. Ő felsége számára kijelentjük, hogy ő felsége nekünk királyunk, és nincs kifogásunk az ellen, hogy kívülünk más országoknak is uralkodója legyen, de Magyarország teljes függetlenségének sérelme nélkül. Ezen a kereten belül készek vagyunk ő felsége többi országaival barátságos megegyezésekre. A kiadott határozat tartalmát ugyanakkor nem a magyar kormány, hanem egy alkotmányozó nemzetgyűlés dönthette azt el csupán. Ezt azonban még 6 hétig nem hívják össze. Batthyány Tivadar király személye körüli miniszter javasolta, hogy 4. Károly mondjon le fia, Ottó javára és az örököst egy régens tanács segítse az uralkodásban. A Károlyi kormány nem tartotta alkalmasnak magát továbbra sem államforma megállapítására. Kunfi Zsigmond népjóléti miniszter ebben ki is fejtette a kormánynak álláspontját, miszerint 6 héten belül össze kell hívni az alkotmányozó nemzetgyűlést általános, egyenlő és titkos nőkre is kiterjesztett választójog alapján. Ha erről 24 órán belül nem tudnának szavazni, a javaslat szerint a Károlyi kormány oktroj, vagyis kényszer útján érhetné el a nemzetgyűlés megválasztását. A javaslat ellenére viszont október 25-én olyan tüntetések zajlottak az országban, amiken egyértelműen kijelentették a résztvevők, ők már pedig köztársaságot akarnak. Október 31-én a budapesti tüntetésen a köztársasági igényeket skandáló tömeg Petőfit idézve igyekezett nyomást gyakorolni Károlyékra. A november 2-án megtartott kormányülés határozata ebben a kérdésben meglehetősen bizonytalan volt. 1918. november 11-én végül a Károlyi kormány kijelentette szándékát, hogy köztársaságra tart igényt. Ezt báró Vlasics Gyula radikálisabb értelemben is kijelentette. Pallavicini György a Habsburgok trónvesztése mellett erősködött és javasolta a magyar köztársaság kikiáltását. Károlyi felmentést kért József főhercegtől az uralkodónak tett eskü alól, emiatt a Károlyi kormány inkább népkormánynak neveztette magát, és a Magyar Nemzeti Tanácsra esküdött fel, ami a legfőbb döntéshozó szerv lett. A Budapesti Tudományegyetem 5 tagú küldöttsége ezzel kapcsolatban jogi véleményt fogalmazott meg.
A tanács tagja volt Kmetty Károly, Dolesal Alfréd, Kenész Béla, illetve Pikler Gyula. Kijelentették, hogy trónfosztásra nincs szükség, ezt írásban is közölték. A pragmatika szankció miatt pedig a Habsburg uralkodó részéről a lemondás sem lehetséges. A köztársaság mint államforma kapcsán a következőt nyilatkozták. Végezetül tisztelettel megjegyezzük, hogy a jelenleg még alkotmányos létezéssel bíró országgyűlés úgy a szabad királyválasztást megejthetné, mint ahogy formailag jogosult volna az államforma módosítására, a köztársasági államalkat elfogadására is. Országos határozat ezek iránt teljesen alkotmányos érvényű lenne. Batthyány Tivadar más véleményen volt. De lényegében helyesebbnek és az igazi nemzeti akaratot inkább kifejezőnek ismerheti el azon, azt hiszem, tervezett eljárás, mely szerint a jelen országgyűlés önmagát felosztottnak nyilvánítja azzal, hogy hatalmát átengedi egy az országgyűlés mindkét házának tagjaiból és a nemzet irányadó rétegeiből meghívottakból bővített nemzeti tanács alakuló testületének. E testület által a kormányzóság provizóriumának elkerülésével esetleg a köztársasági államfő megválasztása is megejthető, azzal, hogy még az összehívandó új országgyűlés másképp nem határoz, az elnök hatáskörébe tartozik az eddigi királyi jogok gyakorlása is, a hadüzeneti jog kivételével, mely az országgyűlést fogja illetni. Az Ekarzaui nyilatkozat 4. Károlytól 1918. november 13-án megtörte a jeget ugyanakkor. Nem kellett a trónfosztás, és a köztársaság kérdéséről akadály nélkül lehetett dönteni. Vlasics Gyula, a főrendi ház elnöke küldöttséget indított Ekarzauba, hogy mindenképp elkerüljék a trónfosztás látszatát. Az Eszterházy Miklósból, Széchenyi Emilből és Dezsőfi Emilből álló küldöttség a nyilatkozatot ugyanakkor trónról való lemondásként értelmezte. Trónra lépésem óta mindig arra törekedtem, hogy népeimet minél előbb a háború borzalmaitól megszabadítsam, amely háború keletkezésében semmi részem nem volt. Nem akarom, hogy a személyem akadályul szolgáljon a magyar nemzet fejlődésének. Ennél fogva minden részvételről az állami ügyek vezetésében lemondok, és már eleve elismerem azt a döntést, amellyel Magyarország jövendő államformáját megállapítja. Ha jól megfigyeljük a nyilatkozatot, a szövege szinte megfelel teljes egészében annak, amit 3 nappal korábban Német-Ausztria is megkapott. A nagy fejtörést az okozta, hogy az Ekarzaui nyilatkozat érvényesnek számít-e. Ugyanis az 1848. évi 3. törvénycikk szerint a királyi nyilatkozat akkor érvényes, ha a miniszteri ellenjegyzéssel rendelkezik, és az országgyűlés is jóváhagyta annak tartalmát. 4. Károly Ekarzaui nyilatkozatáról elmondható, hogy érvénytelen, ráadásul nem tartózkodott az országban az uralkodó, így ez fizikai képtelenség volt érvényesíteni a magyar törvényeknek megfelelően. 1918. november 13-a tehát hivatalosan is a magyar alkotmányosság végét jelentette. November 15-én egy intézőbizottság alakult, ami egy konzultatív testületként működött arra az esetre, amennyiben megtörténik az alkotmányos szintű változás. November 16-án a képviselőház Szász Zoltán vezetésével feloszlott. Az ülésen néhányan voltak csupán jelen. A főrendi ház Vlasics Gyula vezetésével az ülését inkább elnapoltatta, mert tudták, hogy a döntésüktől függetlenül is deklarálni fogják a köztársaságot. Egy egyszeri testület formájában ült össze az 1200 fősre tehető nagy nemzeti tanács. Nevéből fakadóan a vidéki küldöttek is tagjai voltak, ülésüket az Országház kupola csarnokában tartották meg. November 16-án kikiáltották a Magyar Népköztársaságot. A néphatározat felolvasását követően a parlament előtti téren ismertették a döntést a tömeggel. A Nemzeti Tanács néphatározata a Magyar Népköztársaságról. Magyarország Nemzeti Tanácsa a nép akaratából a következő néphatározatot hozta. Első cikk. Magyarország minden más országtól független és önálló népköztársaság. Második cikk. A népköztársasági alkotmányt új választójog alapján sürgősen egybehívandó alkotmányozó nemzetgyűlés állapítja meg. A Magyar Országgyűlés képviselőháza és főrendi háza feloszlatik és megszűnik. Harmadik cikk. Addig, amíg az alkotmányozó nemzetgyűlés másként nem határoz, az állami főhatalmat a Károlyi Mihály elnöklete alatt álló népkormány gyakorolja a Magyar Nemzeti Tanács intézőbizottságának támogatásával. Negyedik cikk. A népkormány alkosson sürgősen néptörvényeket. Először az általános, titkos, egyenlő, közvetlen és a nőkre is kiterjedő nemzetgyűlési törvényhatósági és községi választójogról, másodszor a sajtószabadságról, harmadszor a népesküdt bíráskodásról, negyedszer az egyesülési és gyülekezési szabadságáról, ötödször a földműves népnek földhöz juttatásáról.
Ezeket a törvényeket léptesse a népkormány sürgősen életbe és hajtsa végre. 5. cikk. Az ezzel ellenkező törvényes rendelkezés hatálya megszűnik, minden egyéb törvényes rendelkezés hatályba marad. A népköztársaság kifejezést nem tudni a mai napig, hogy ki alkotta meg, azonban a Károlyi kormány már a működésétől fogva használta a népkormány szót. Több névváltozaton is gondolkodtak. A nemzeti kifejezést már azért nem használták, mert a nemzetiségeket eltaszította. A demokratikus szó túl kevés, a szocialista pedig sokkal inkább egy ideológiai elhelyezkedést jelölt volna, amivel Szabó Ervin forradalmi szocialista követői azonosultak egyedül. A népköztársaság szó jelölte, hogy az új rendszer demokratikus és szociális igyekszik lenni egyszerre. A marxista-leninista népköztársaság kifejezéstől igyekeztek távol maradni, és e szó mögött egy több pártrendszerben működő, általános és titkos választójogra épülő parlamentáris demokráciát értettek. A nép kifejezés sokkal inkább igyekezte kifejezni, hogy az előző rezsimmel szemben az ország lakossága maga rendelkezhet a sorsáról, és választhatja meg saját vezetőit, és a hatalom nem az úri világ kezében van. Ilyen nem marxista-leninista népköztársaság volt a krími népköztársaság, a belarusz népköztársaság, a kubáni népköztársaság, az ukrán népköztársaság, valamint a nyugat-ukrán népköztársaság és a bajor népköztársaság. József főherceg, a Magyarországon maradt Habsburg méltóság felesküdött az új rendszerben, és felvette az Alcsúti nevet. Károly Mihály ünnepi beszédet mondott az országház előtti téren, Hok János a 48-as hagyományokhoz ragaszkodott, míg Garami Ernő pedig a munka fontosságára hívta fel a figyelmet. Garami beszéde nem is volt népszerű, ugyanakkor Kunfi Zsigmond szociáldemokrata politikus is tett egy éles kijelentést, miszerint 6 hetes osztályharc szünet veszi kezdetét, de elítéli az eliteket, akik a háborúért felelősek, valamint azért, hogy a nemzetiségeket a magyarok ellen hergelték. Nekem nem kell az a politikai demokrácia, amely mellett megmarad a milliók nyomora és a szegénysége néhány tízezer javára. Nekünk a politikai demokrácia eszköz arra, hogy annak minden szabadságjogát kihasználva a nagy tömegek az ő gazdasági jólétüket megállapíthassák. Nekünk a politikai demokrácia csak eszköz arra, hogy a munkanélküli jövedelmeket kiküszöböljük a társadalomból. Mi olyan demokráciát akarunk teremteni, és ebben az egész kormány egyetért velem, amely mellett ebben az országban egyetlen egy embernek se legyen módja munkanélkül jólétben élni, és ne legyenek itt olyan emberek, akik bőségben élnek anélkül, hogy dolgoznának. Mi az igazságtalan vagyon és jövedelemelosztás megváltoztatására akarjuk felhasználni a politikai demokrácia eszközét. Tehát Károlyék az új államforma, a népköztársaság bejelentésével egyben programot is hirdettek. Rendezni akarták a földkérdést, vagyis a nagybirtokos arisztokrácia vagyoni előnyét le akarták törni a földek újraelosztásával, a háború okozta gazdasági és szociális sebeket akarták begyógyítani, valamint a szerzett nagyvagyonok által a magyar állam rekonstruálását akarták végrehajtani. Ezzel szemben a magyar lakosság az első világháború végére elégtelenné vált életfeltételek javítását akarta, amiből semmi nem valósult meg érdemben. A földkérdés fontosságát, a nagyvagyonoknak az állam rekonstrukciójában való részvételét, a háború bajainak gyógyítását, a köztársasághoz köthető, az akkori magyar társadalom számára még elérhetetlen jogok megvalósítását nem vitték véghez. A régi politikai elit tudomásul vette ezeket a hiányosságokat és támogatták továbbra is Károly Mihályt. Úgy vélték, hogy az integrális Magyarország eléréséhez nem nagy ár, ha ezek felett szemet hunynak. A hagyományos politikai elit, a konzervatívabb réteg passzív lett teljesen, elfogadta a helyzetet. Ugyanezt a magatartást vették fel a magyar egyházak, ugyanakkor hangoztatták nem tetszésüket a népköztársasággal kapcsolatban. Mikes János szombathelyi püspök különösen nehezményezte és mélységesen elítélte a népköztársaságot, ugyanis legitimista, vagyis királyságpárti álláspontot képviselt. Mikes meggyőződése az volt, hogy egy monarchista Magyarország több jogot tud érvényesíteni az integralitásra, mint egy új rendszerben létrejött haza. A nemzetiségek meggyőzéséhez pedig a vallás is kellőképp jó meggyőző erő lett volna, hiszen a szlovákok mélységesen vallásosak voltak, ráadásul a népköztársaságot azért nem fogadták el, mert ezt a magyarok a nemzetiségek nélkül kiáltották ki. A románok szintén elutasították, mert nem voltak republikánusok, a forradalmaktól is óckodtak, de a Habsburg dinasztia felé sem voltak hűségesek. Az Antant érdemben a jelenségre nem jelentett ki semmit, csupán azt, hogy a magyar kormányt nem ismeri el. Károlyék abban a nehéz helyzetbe kerültek, hogy a nemzetiségek ellenszenve mellett a nemzetközi megítélésükön is javítani kellett, legalább annyira, hogy az Antant elismerje a magyar népköztársaságot és annak kormányát. Viszont nem volt államfő, kellett egy elnök, ám ennek a posztnak a státuszát nem rendezték,
így egy jó ideig államfő nélkül működött a rendszer. Ez annak volt köszönhető, hogy erre a posztra Károlyi Mihály miniszterelnököt akarták felkérni, aki ezt nem akarta, csak 1919. január 11-e után vállalt ideiglenes köztársasági elnöki posztot. 1918. november közepétől tehát a Károlyi kormány úgy működhetett, hogy nem volt felette kontroll. Nem volt államfő vagy államfői feladatokat ellátó tanács az országban, ami ezt biztosította volna. Lényegében a népköztársaság az elejétől kezdve egy kabinetdiktatúra lett, a Károlyi kormány gyakorolta az államfői jogokat is, ideértve a kinevezéseket, a követküldés jogát, valamint a kegyelmi jogot is. Az alkotmányozó gyűlés összehívását ezért halogatták szándékosan, így csak 1919. februárjára írták ki a választások időpontját, amit végül áttoltak 1919. április 13-ára. Nemzetgyűlés majd csak 1920-ban alakul meg, amiből szándékosan kiveszik az alkotmányozó szót, holott az államfő kérdése csak akkor lesz rendezve, vagyis a népköztársaság, majd pedig a későbbi tanácsköztársaság idején az államfői jogkör problematikáját nem oldják meg. Összesen 44 néptörvényt alkottak meg, ebből 4 minisztériumi, 3 nemzetiségi szervezés, 5 demokratikus jogokat biztosító, 6 gazdasági, adózási néptörvény, 8 választási és közigazgatási néptörvény lett. A pártok túlnyomó többsége feloszlott a korszakban, néhányuk azonban köztük Nagy György köztársasági pártja, valamint a Demokrata Párt is beolvadt Károlyékhoz. A Károlyi kormány felé hűségnyilatkozatot tett a római katolikus püspöki kar, az Országos Magyar Gazdasági Egyesület, az Országos Magyar Kereskedelmi Egyesülés és a Gyáriparosok Országos Szövetsége. Károlyi Mihály politikai támogatottsága egyre instabilabbá vált azonban. 1919. január elején a kormány beadta lemondását, Perinkei Dénes lett a következő miniszterelnök a Polgári Radikális Párttól, aki kabinetével igyekezte folytatni a munkát, míg Károlyt a Magyar Nemzeti Tanács január 11-én kinevezte ideiglenesen köztársasági elnöknek, hogy az államfői poszt betöltve legyen. A mai napig rejtély, hogy amennyiben Károlyi nem akarta, mégis miért vállalta a feladatot, ám ha megnézzük a belpolitikai feszültségeket és a külpolitikai nyomást, a helyzet sokkal érthetőbbé válik. A Károlyi kormány már működésétől fogva szembesült azzal a problémával, hogy a románok területi igényeiket katonai beavatkozás útján érvényesíteni akarják. Ehhez azonban hadseregre volt szükség, sem Károly, sem Berinkei kormánya nem tudta arra motiválni a háborúból visszatért magyar katonákat, hogy újabb harcra induljanak. Az első világháború miatt a gazdaság összeomlott, a nyomor tömegessé vált. Ennek orvoslására bevezették a munkanélküli segélyt, az adóhátralékok elengedését. A 14 éven aluli gyerekek foglalkoztatását megtiltották, cserébe állami szinten igyekezték emelni a béreket. A leszerelt katonák jelképes végkielégítést kaptak, ami még inkább arra ösztökélte a veteránokat, hogy ne folytassák katonai életútjukat. 1919. február 15-én elfogadták a kisgazdapárti Nagyatádi Szabó István földtörvényét, amivel az 500 holdnál nagyobb magánföldek és a 200 holdnál nagyobb egyházi birtokok kisajátítását tették lehetővé kártalanítás ellenében. Ezeket a birtokokat a törvény értelmében felkívánták parcelláztatni úgy, hogy azok külön-külön egy család ellátását biztosítani tudják kis- és középbirtokok formájában. Károlyi földosztást is csak a saját kápolnai földbirtokán tudott intézni 1919. február 23-án, ami alig tudta érdemben nyugtatni az elégedetlenkedő hangokat. Ugyanebben a hónapban sikertelen eredménnyel próbálták Károlyék a belső rendet is megőrizni. A berinkei kormány rendőri erővel 2 szélsőséges szervezet ellen is fellépett. Feloszlatták a Gömbös Gyula által vezetett Magyar Országos Véderő Egyesületet, ami diktatórikus jobboldali kormányzatot kívánt létrehozni, és a történelmi határok fegyveres védelmét akarta kierőszakolni. 1919. február 20-án a munkanélküli tüntetésből kialakult fegyveres összetűzést is leverték a Népszava újság szerkesztőségi épület előtt, amit a kommunisták Magyarországi Pártjának vezetői szerveztek. A párt 32 vezetőjét, köztük Kun Bélát is vizsgálati fogságba záratták. Károlyi államfőként egy csak szociáldemokratákból álló új kormányt akart kinevezni. 1919. március 2-án revideálta a korábbi Antant-barát és pacifista felfogását, ugyanis egész végig bízott az Antanttal való együttműködésben és abban, hogy így a nemzetiségekkel való konfrontáció elkerülhetővé válik. Azonban erre az időre meggondolta magát. Szatmár németi beszéde is erre hívta fel a figyelmet. Megkívánta szervezni a Magyar Népköztársaság országos katonai védelmét, amit a monarchia széthullását követően teljesen lebontott. A revideálás hatására a maradék politikai tekintélye is szertefoszlott. 1919. március 20-án a berinkei kormány megkapta a víjjegyzéket,
ami az első világháborút lezáró békeszerződés döntésének dokumentumait jelentette. A tartalma előirányozta a román katonai csapatok előrenyomulását kelet felől, valamint az, hogy Magyarországon egy semleges zónát hozzanak létre annak érdekében, hogy a magyar és a román csapatok elkerüljék a konfrontációt. A vígjegyzék feltételeit a Berinkei kormány tagjai elfogadhatatlannak tartották, így a kormány úgy döntött, hogy tárgyalni kezd a magyar kommunistákkal arról, hogy a szociáldemokraták és a kommunisták egy pártban egyesülve alkossanak egy közös kabinetet. Károly még március 20-án délután 17 órakor a minisztertanácsnak is bejelentette, hogy a Berinkei kormány helyére csak szociáldemokratákból álló kormányt szeretne kinevezni. Eközben Landler Jenő szociáldemokrata politikus már tárgyalt Kun Béláékkal a börtönben. A tárgyalás során már úgy tűnt, hogy az új kabinet összetétele reálissá válik, így a Berinkei kormány lemondott. A Magyar Szociáldemokrata Párt és a Kommunisták Magyarországi Pártja egyesült. Garbai Sándor szociáldemokrata politikus és Kun Béla, a magyar kommunisták vezetője kikiáltotta a Magyar Tanácsköztársaságot 1919. március 21-én. Károly ennek ellenére köztársasági elnöki posztján kívánt maradni, azonban a sajtóból értesült arról, hogy a kikiáltással együtt az új kormány az ő nevében tett kijelentést a lemondásáról. A szociáldemokrata politikus elfogadta a tényt, hogy a dolgokon nem tud változtatni, így külföldre menekült. A Károly Mihály nevével fémjelzett Magyar Népköztársasághoz vezető útról a későbbi történettudomány, valamint a kortárs emlékiratok is megosztóan fogalmaztak. Elsősorban az volt a kérdés, hogyan viszonyul egymáshoz a régi, liberális Magyarország megszűnése, a nagy háborúban elszenvedett vereség, az integrális Magyarország korának vége, az októbristák, vagyis 1918. októberében a polgári demokratikus forradalom politikai szellemi előkészítőinek és vezetőinek hatalomátvételi kísérlete, és a proletár diktatúra kialakulása. Szinte minden esetben a válasz más. A későbbi pamflet, vagyis a gúnyos, támadó jellegű irodalmi munkák ezt a korszakot gyakran összemosták a későbbi tanácsköztársasággal, sőt a jelenséget együtt vizsgálták, mintha a kialakult helyzet egy és ugyanaz lenne. A két világháború között írt emlékiratok egy jó része is ezt a gondolatmenetet követte, ami a tudományos élet, valamint a későbbi közgondolkodás irányát is keményen kijelölte. Így fogalmazott például Vindis Grécz Lajos, Kristófi József, Tormai Cecília, Lukacsics Géza és Kozma Miklós is. Írásaikban mélységesen elítélték a liberalizmus eszméjét, minden felelősséget a Károlyi rezsimre hárítottak utólag, és az őszi rózsás forradalmat nem forradalomként, hanem összeomlásként értelmezték. Valamint kijelentették, hogy amennyiben Hadik János került volna hatalomra, akkor a Magyar Királyság nem omlik össze. A belgrádi egyezmény megkötése súlyos hiba volt, és a népköztársaság után létrejött tanácsköztársaság ennek a politikai és társadalmi összeomlásnak a mélypontja, ami valójában egy zsidó uralom volt. Ezek az emlékiratok azonban egyáltalán nem reflektáltak az akkori politikai helyzet külső környezetére, csak is a korábbi hatalommal levők felelősségét határolták körbe. A Magyar Népköztársaság létrejöttét lelkiségében nem tekintették magyar megmozdulásnak, mivel egy respublikát, köztársaságot hoztak létre. Az őszi rózsás forradalmat és annak minden politikai és társadalmi következményét aknamunkának tartották, és ezzel együtt a trianoni békediktátum megkötésének fő okozójának vélték. Így az októbristákat nem volt nehéz nemzetietlennek is nevezni, ugyanis a magyar ügyekben nem álltak ellen fegyveresen az Antant és az egykori Magyar Királyság területén kialakult nemzetállamok akaratának. Ugyanakkor ennek a tézisnek a követői jogilag az 1919-es eseményeket üldözték, míg az 1918-as eseményeket nyilvánosság, valamint publikáció útján ostorozták. Ezzel szemben a polgáriak, az októbristák és a radikálisok szerint az 1918-ban és 1919-ben történtekért az 1918 előtti rezsim a felelős, az események csupán a magyar társadalom bosszújaként értelmezendők a hatalom ellen. Az, hogy az akkori magyar társadalom mindent, szó szerint mindent megtehetett ebben a kilátástalan helyzetben, az pedig az Antant felelőssége. A polgáriak, az októbristák és a radikálisok mellette elutasították a proletár diktatúrát. A szociáldemokraták abban egyetértettek utólag, hogy a szocializmust nem így kellett volna felépíteni Magyarországon. A Károlyi Mihály, Juhász Nagy Sándor, Batthyány Tivadar, Jászi Oszkár által írt emlékiratok önigazolásként, védőbeszédekként hívták fel a figyelmet a korszak hibáira, mintha ezeket már korábban is ismerték volna, ugyanakkor köntörfalazás nélkül megnevezték az őszi rózsás forradalom árulóit, illetve azokat az átállókat, akik később megváltoztatták a nézetüket azért,
hogy a tanácsköztársaság létrejöhessen. A szociáldemokraták ugyanakkor kiemelték eszmetársaik szerepét utólag az eseményekből, és emlékirataikban elítélték Kun Béla és Pogány József tevékenykedését, az áruló szociáldemokraták köztük Jülich Ferenc szerepét a bolsevik hatalomátvételben. Ebben foglalt állást Garami Ernő, Weltner Jakab, Böhm Vilmos, valamint Buchinger Manó. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövessél minden közösségi oldalon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatorna tagsági felületein keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!